Én Bakos Patrik vagyok, és most egy kihívást fogok nektek csinálni, aminek a neve 7 másodperc kihívás. Gondolom, a címből már láttátok. Igazából nem is húzom tovább az időt, kezdjük. Első, ja igen, összeírtam. Első, mi lesz? Egy üres nap? Ups, nem az. Na. Mondd ki a neved visszafelé. Mindjárt. Sokabb kírtap. Ja, majd leírom, hogy mi a helyes, mert nem tudom, hogy jól mondtam-e, de már sokszor beszéltünk erről, tehát. Na, második. Hívj föl valakit, és mondd azt, hogy elraboltak. 7 másodperc alatt kell, tehát ez jó lesz. Oly. Na. Akkor itt van a teló. Hívjunk föl valakit. Mondjuk. Inkább fiút, ne lányt. Átmenetileg ki van kapcsolva a forgalomból. Valakit kikapcsolta. Akkor. Valamiért nem tudok hívni. Na, végre. Tök bazdmeg. Hívását hangpostára irány. Akkor most ez a faszodnak. Van még. Fölhívom a Zsófit. Hagyjatok. Lássátok. Hívott szám jelenleg nem kapcsolható. De miért nem kapcsolható? Valakit föl kéne hívni. Hello? Szia! Segíts! Elraboltak! Nem tudom, hol vagyok! Föl akar hívni. Ja. Kurva. Na. Küldött egy SMS-t. Nem. Csak. Vidítek. Oké. Ez jó. Többször kémegyek. Gyere, feladjat a szobádból. Oké. Lámpa. 3, 2, 1. Sziasztok! Ez itt az új high-tech Varta elemlámpa. 5000 forintért megvásárolható a boltokban. Szia! Igen. Akkor van még pár dolog.
Vegyél fel egy fura pószt. Hú. Na, akkor van még egy, meg még kettő. Talál ki egy új szót. Várjatok, jelenleg a YouTube-on. Akkor, ja, egy új szó. 3, 2, 1. Gumbalimba hím, és ezt a kis törpékre mondják, akik zöldek. Jó, elfogadjuk. Akkor még utolsó előtti kérdés. A legjobb játék, amivel játszottál? Hát a GTA, tehát ez nem is megy nagyon időre, ez 5 másodperc. Na, találj ki egy ügynöket. Csokobonszi Mars lakócskák, és ezt március 8-án ünnepeljük. Köszönöm a megtekintést, várom a kommenteket, feliratkozót és lájkot. Köszönöm, hogy megnéztétek, sziasztok!